A francia séf legendáról, Joël Robuchonról jegyezték fel, hogy a Michelin csillagait annak a receptnek köszönheti, amely mindössze 4, szinte minden háztartásban felelhető alapanyagból áll, mégis rendkívüli. De hogyan lehet fejben megkomponálni egy ilyen fajta ételt? És lehet-e finom, ami egyszerű és egészséges? Molnár Józseffel, az Érték és Minőség nagydíjat nyert Mózsi padlizsánkrém család megálmodójával, kreátorával, tulajdonosával beszélgetek. Jó napot kívánok! Kedves csokolom! Üdvözlöm a hallgatókat! Ráadásul ugye egy padlizsánkrémről van szó, amihez aztán klasszikusan párosítunk más ízeket és fűszereket. Hogyan lehet megújítani egy ilyen tradicionális ételt? Először is a kiindulási pontot helyezzük teljesen máshová, mert a kiindulás az, hogy elhagyunk belőle nagyon sok olyan mindent, ami mai világunkban nagyon sok ember részére fogyaszthatatlan, mert vagy allergén, vagy pedig intoleranciát okoz. És helyette beleteszünk olyan dolgokat, ami létrehoz egy különleges ízvilágot, valamint amellett, hogy finom, magában az összetevők is az egészséget támogató. Akkor, hogyha jól értem, a megújításnak és a tradíciónak egyfajta egyvelegét hozza létre ezzel a termékcsaláddal? Tökéletes, így van. Tehát a tradíciót azt hozzuk tovább, és hozzáteszünk a korunk kezelendő problémáit, és ebből próbáltunk egy olyan dolgot alkotni, ami a tradíciót hordozza, egészséges, ugyanakkor pedig egy nagyfokú gasztronómiai élményt okoz. Itt egy padlizsánkrém családról van szó, nyilván egy családnak több tagja van, ennek például hány tagja van? Az Érték és Minőség nagydíj kiírásakor, benyújtásakor 5 tagja volt ennek a családnak. A sima padlizsánkrém, a fokhagymás padlizsánkrém, a gombás sült paprikás padlizsánkrém, éllelt kecskesajtos padlizsánkrém és a szarvasgombás padlizsánkrém. Ez már kiegészült egy plusz családtaggal, az pedig a jalapeños padlizsánkrém. Hogyan lehet ezeket az ízeket megkreálni? Szokták mondani egyébként, hogy a férfiak általában fejben főznek először, tehát a különböző hozzávalókat külön-külön megkóstolva el tudják képzelni, hogy milyen lesz a készétel, viszont utána nagy bajban vannak, mert minden ételt csak egyszer tudnak elkészíteni, tudniillik ezt a kreációt rendszerint el is felejtik azon nyomban, és nem tudják reprodukálni. Ez valóban igaz. Ezt azzal tudnám megerősíteni, hogy a film, aki ugyancsak részese a vállalkozásnak, vagy ennek a termék előállításnak, akkor, amikor kóstolni szokta a legújabb kreálmányokat, akkor mindig, tehát hogyha ez nagyon ízlik neki, akkor mindig megízik. De ugye ezt leírtad. Mert hogy újra kellene kreálni, és valóban, tehát manapság már az új termékeknek, az új ízeknek a kreálása az először írásos dokumentációval történik, nem kóstologatva, hanem valóban fejben összerakva az ízeket, hogy annak körülbelül mi lehet a végeredménye, milyen végterméket ízt hoz létre. Ez le van írva, és akkor a főzés már az írásos dokumentáció alapján történik. Hát azt gondolom, hogy még ennél is bonyolultabb lehet a dolog, mert hogy itt zöldségekről és gyümölcsökről van szó, és nem minden évben ugyanolyan erős ízű a zöldség, tehát itt is vannak évjáratok, még ha nem is annyira erősen jelentkeznek, mint a bornál. Ez így van, tehát kóstolni mindig kóstolunk főzés közben, de ez már nem módosítja a terméket, meg annak a folyamatát, ez inkább csak egy finom hangolás. Hadd kíváncsiskodjak ilyen kulisszatitkokról. Hogyan szokott elkezdődni a tervezés? Ki az, aki felveti, hogy kellene egy új íz, és ki az, aki megálmodja ezt? A kezdetek kezdetén saját kütfőből táplálkoztam, azóta a család és közvetlen környezetem az bevonásra került, és onnan jönnek ötletek, amit én elég erősen megszűrök, vagy módosítok, valamint nyitottak vagyunk a fogyasztók igényére is maximálisan, mert az elejétől kezdve azt hirdetjük magunkról, hogy akár teljesen egyedi igény szerint is főzünk, akár mondjuk chili szósz, vagy padlizsánkrémet, azt még nem próbáltuk ki, de még készítünk chili szószokat, és ott a saját ízvilág, tehát a Mózsi ízvilág keretein belül egyedi ízű chili szószokat is hajlandók vagyunk készíteni. Ilyenből már készítettünk is áfonyásat, valamint fogyasztói vagy megrendelő igényre készítettünk mindenmentes gulyáskrémet. Igen, mert azt fontos megjegyezni, hogy nem csak padlizsánkréme van a Mózsinak, hanem még többfajta termékkel is jelentkeztek a piacon, és vannak ugyanolyan klasszikus ízpárosítások, mint mondjuk a chilihez a csokoládé az általában jól szokott passzolni, de hát ahogy olvasgattam az önök termékkínálatát, önök forradalmian új ízpárosításokkal is jelentkeznek. Mennyire vevők erre az emberek? Jobban, mint a hagyományosra. Például, amit én még nem láttam, de még közel hasonlót sem, a sütőtökös chili szószunk az egyik legnépszerűbb termékünk. Azt
Azzal kezdtük ezt a beszélgetést, hogy általában fejben meg kell komponálni ezeket az ételeket, amelyek aztán piacra kerülnek, de gondolom a tervezés azért tovább folyik abban az értelemben, hogy akkor, amikor az ember kibontja a padlizsánkrémet, akkor meg kell álmodnia, hogy ezt mivel fogja enni, kenyérrel, vagy esetleg, hogy mit próbál meg hozzáinni, milyen bort próbál meg hozzá társítani. Ebben is tud tanácsot adni? Persze vannak recepttanácsaink, mivel olyan ízvilágot hozunk létre, ami az eddigi vagy a köznapi használatban nem volt elérhető, vagy nem találkoztak vele a fogyasztók, ezért sokan ugyan érdeklődéssel fogadják a termékeinket, viszont önmaguk tanástalanok, hogy hogyan és mihez tudnák fogyasztani azokat. És ebben igyekszünk támogatást vagy tanácsot adni a fogyasztóinknak. Például a kecskesajtos padlizsánkrémet, én azt gondolom, hogy talán egy ropogós fehér kenyérrel, és lehetne mellé mondjuk egy Sauvignon Blanc inni. Ön mit javasolna hozzá? Hát mondjuk nem fehér kenyeret javasolnék hozzá, hanem mindenképpen valami barna kenyeret kicsit megpirítva, és mondjuk sárgaméval fogyasztanám. Akkor mind a kettővel ki kell próbálni, és kiderül, hogy ki nyert. Így van. És lehet, hogy mind a kettő jó. Mi az, amiben még törik a fejüket? Milyen új termékek előállításán gondolkoznak ebben a pillanatban? Ma fogant meg az a gondolat, hogy rövidesen fogunk készíteni galagonyás chiliszószt, és a galagonya lekvárt, valamint a csipkevogyó és galagonya lekvárt vegyesen. Molnár Józseffel, az Érték és Minőség nagydíjat nyert Mózsi Padlizsánkrém család megálmodójával, kreátorával beszélgettem.